Sziasztok! Ez az Access Point Kft. Vlog 13. adása. Ezúttal a LigoWave DLB 520 AC-t fogjuk letesztelni a Vlog 9-ben említett módon. Szintű LigoWave terméket főleg kliensnek szánják. A LigoWave DLB teljesen műanyagból készült, mind az eszköz, mind pedig a konzol része. Ez a termék rendkívül könnyű, viszont maga a felfogatása miatt a felfele és a lefele döntés igen nehézséges, mert csak bizonyos pozíciókban állítható be, viszont ez a nagy nyílásszögű antenna miatt nem okoz problémát. A termék 20 decibeles integrált panelantennával rendelkezik, aminek 16 fokos nyílásszöge van. Emellé 30 decibeles kimenő teljesítményre járul, és maximális moduláción mínusz 64-es vételi érzékenységgel rendelkezik az eszköz. A termékben AC-s chipset van, és a saját iPol 3-as modulációját használtuk. A teszt során folyamatosan ingadozott az adatátvités szintünk, ezért nem tudtuk elérni, csak megközelíteni a maximum adatátvitelt. A termék egy darab gigabites POE-s interfésszel rendelkezik, emellé egy darab konkurens gyártóhoz hasonló 24 voltos 1 amperes POE kocka érkezik. Akkor lássuk az eredményeket. Az iPerf program segítségével TCP-n 179 megabitet mértünk, az eszköz beépített bandwidth tesztjével 64-es csomagméretnél 30 megabitet, 512-es csomagméretnél 139 megabitet, 1024-es csomagméretnél 175 megabitet, míg 1600-as csomagméretnél 268 megabitet sikerült elérnünk. Az Equicom által biztosított Exfo műszerrel 68-as csomagméretnél 22x22 megabitet, 512-es csomagméretnél 88x88 megabitet, 1500-es csomagméretnél 98x96 megabitet sikerült elérnünk duplex adatátvitellel. Számunkra a legnagyobb meglepetés az volt, hogy szinte minden terhelésnél teljesen szimmetrikus adatátvitelt biztosított az eszköz duplex adatátvitel során. Ez volt tehát a Vlog 13. része. Jövő héten a Mimosa B5-tel jelentkezünk. Köszönjük a figyelmet! Sziasztok!